Na mondjad rá. Jól megy. Aha. Innen jelentkezünk az észt naplementéből. Tengerpart és osztrák buzik társaságában. Mutasd meg őket szépen. A kamerának. Hát ez, itt nagyon Ez nagyon veszélyes lesz. melegre fordult itt az éghajlat az északi sarkon. Tehát 4 osztrák. Volt olyan, hogy csöves tanya mellett laktunk, de meg ez veszélyesebb lesz, ezt komolyan mondom. Ez nagyon meredek lesz. Akármilyen meglepő. Innen jelentkezünk egy észtországi hűtőszekrényből, ami egyébként teljesen tele van, úgyhogy kicsit gondolok, hogy így mit tegyünk meg. Tehát így elég durva, de ezeket a sajtokat ezeket így megesszük. Ide rakom a telefont. Ezt meg fogom menni, csak már nem fog látni a kamerán. Megpróbáljuk felvenni, hogy néz ki azonkon salátát. Ezek egy litván hűtőből, ami egyik igazából észt. Egyáltalán, hogy reggelre rakták félre. Egyedül vagyok itt. Meg különben is már most már reggel van. Meg amúgy is minden fasz képzeltek. Akkor megeszünk mindent megeszünk vele. Mint már említettem, néhány osztrák ratyi ember van itt körülöttünk, úgyhogy egy-két érdekes dolgokra lettem figyelmes, ezt még mindjárt meg is mutat. Nézzük, hát történik valami. Hopp. Ide betagoljuk a török közé. Szerinted észrevesztem? Menj megint el. Ez állítólag egy osztrák részegfaszi pucéron táncol egy autó tetején. Mindjárt megnézem élőszemmel is. Hoppá, elég vicces úgy igazából. Hoppá. Na, gyenge volt. Ilyet én is tudok, pedig még hetero is vagyok hozzá.